22. alkalommal rendezik meg a Szent Andrások találkozóját május 11-én és 12-én, amelynek Hernád Szent András ad otthont. E hagyományról, ennek a találkozónak a jelentőségéről kérdezem Hernád Szent András polgármesterét, Üveges Gábort, akit köszöntök a telefonvonal végén. Nagy az izgalom már, polgármester úr? Jó reggelt kívánok! Nem is az izgalom, hanem talán a várakozás. Ez szinte egy nagy családdá nőtte ki magát az elmúlt 21 esztendőben a Szent Andrásoknak a közössége, úgyhogy nagyon várjuk a péntek szombati napot. Honnan az ötlet? 1996-ra nyúlik vissza, sőt az ötlet az valószínűleg már egy-két évvel korábbi. 1996 volt, ahol Jász Szent Andráson, ha úgy tetszik, szerződést kötött egymással ez a hat Szent András nevű település. Tehát az elődök ismerték föl talán annak a súlyát, jelentőségét, hogy nem csak a úgymond táblától tábláig tart egy közösség, vagy akár egy polgármesternek, egy települési önkormányzatnak a munkája, hanem nyitni kell ezeket a kapukat, és azokat kell keresni a mindennapokban, ami összeköt bennünket. Ha ez a közös név, közös település név, akkor az, ha valamiféle közös hagyomány, akkor az. De talán megújult jelentősége van annak most napjainkban, hogy kezdjünk el egy olyan korszakot talán mindannyian, és ki a saját helyén, ahol az ajtókat nyitja egymásra, és azokat keresi, ami összeköt bennünket, és azokat próbáljuk megtalálni a mindennapokban. Erre talán egy nagyon jó üzenet. Nagyon sokféle vagyunk a Szent Andrásiak, nagyon sokféleképpen látjuk a világot, viszont annyira jó egy asztalnál ülni, egy néhány közös programon részt venni, és tényleg egy családként működni, viselkedni, és tényleg olyan baráti kapcsolatok alakultak az elmúlt egy-két évtizedben, ami szerintem példaértékű. Igen, én azt olvasom, hogy a Kárpát-medencében található 14 Szent András nevű település találkozójáról van szó. Jó az információm? Annyiban pontosítanék, hogy 6 évvel ezelőtt, amikor legutóbb Hernád Szent András adott szintén pont a Szent Andrások találkozójának, ugyanis ugye 6 évente kerül vissza mindig ugyanarra a településre a találkozó megrendezésre. Minden éven más-más település látja vendégül a többi Szent Andrást. Voltak már korábban egyébként kísérletek arra, hogy a 6 hazai Szent András nevű településen túl a további 8 Kárpát-medencében és országhatáron kívül található Szent András nevű település is találjon egymásra és alkosson egy közösséget, tehát a 14 Kárpát-medencei Szent András. Erre voltak kísérletek, volt is egy-két olyan találkozó, ahol vettek részt nem teljes létszámban ezen további 8 Szent András nevű településről. Mi 6 évvel ezelőtt állítottunk egy olyan emlékművet itt Hernád Szent Andráson, ami kifejezetten a 14 Kárpát-medencei Szent Andrásoknak az emlékműve. Rajta van minden egyes Szent András neve egy-egy nagy táblával. És ez az a 7 méteres tölgy, ugye? Igen, és ezen a oszlopon helyezkednek el, abban az irányban, amerre tőlünk találhatóak, és alapvetően az a távolság is rajta van, amennyire tőlünk vannak. Ott egy Szent András volt a határon túli 8-ból, és szó volt arról, hogy ebben az évben is megszólítjuk őket, viszont a kollégákkal egyeztettünk, és azt látjuk, hogy ez talán sajnálatos módon olyan mértékben változott meg a lakosság összetétel ezen Szent Andrásoknál országhatáron kívül, hogy már az a fajta identitás, ami össze tudna talán minket kötni, az nincs annyira meg, mint talán egy 10-11 néhány évvel ezelőtt. A magyar lakosságnak az aránya is radikálisan csökkent ezen településeknél, tehát nem láttuk sajnos azt a motivációt vagy rezonálást már egy-két kivételtől eltekintve ezen Szent Andrásoknál, hogy ezt a közösséget valóban egy 14 Szent Andrások közösségévé tudjuk formálni. Úgyhogy nem adtuk ezt még föl, csak azt láttuk most, hogy nem biztos, hogy ebben az évben ezt erőltetni kell. Egy kicsit mélyebb előkészítést igényel ez talán a jövőben. Úgy vagyunk vele, hogy a szándék nem rajtunk múlik, viszont vannak olyan történelmi folyamatok, ami viszont nem lehet visszafordítani sajnos. Úgyhogy nem adtuk föl, de ebben az évben a 6 Szent András, aki országhatáron belül van, mi ülünk asztalhoz, és mi töltünk együtt 2 napot. Ez pedig nem más, mint Békés Szent András, Rába Szent András, Torna Szent András, Nemes Szent András, és a programnak otthont adó Hernád Szent András, ugye? Igen, talán a Jászokat hagytuk ki, a Jász Szent András. Lehet, hogy nekem került el csak a figyelmemet. Igen, így leszünk hatalmost, és alapvetően egy ilyen 50 fős delegációval vesznek részt ezek a Szent Andrások összesen. És nagyon gazdag programmal készülünk. Tényleg ennek van olyan része, ami kizárólag
a Szent Andrások közösségének szól. Vannak olyan programrészek a másfél nap alatt, ami teljesen nyitott program. Mindig szempont volt, hogy próbáljuk azért a helyi lakosságot is bevonni. Egy-egy program elembe próbáljuk annak a delegációnak, akik érkeznek, megmutatni nem csak a települést, hanem alapvetően ezt a térséget, hogy mi változott az elmúlt 6 esztendőben, mi az, amire büszkék lehetünk ebben a térségben. Hál' Istennek bőven van ilyet mutatni, és ez jó, ez erre is jó talán a találkozó, hogy egy kicsit újra felrázzuk önmagunkat, egymást, egy kicsit hidet adjunk egymásnak, hogy lehet. És ami fő cél volt, és ezen is dolgozunk, hogy ezek ne csak egy olyan találkozók legyenek, az sem mellékes, hogy örülünk egymásnak, és a delegációk találkoznak, hanem szövődjenek olyan emberi, kulturális, akár gazdasági természetű kapcsolatok is, amiből lehet építkezni a későbbiekben. Azt mondta a polgármester úr, hogy hál' Istennek van mit megmutatni, hát elég, hogyha a kertészetükre gondolunk, ugye? Mindenképp része lesz a programnak, nem mehetünk el emellett. Egy 6 évvel ezelőtti képeket böngésztem nem is olyan régen, amikor szintén ugye mi rendeztük a Szent Andrások találkozóját, és az 2012 volt. Ugye a Bio Szent András program az 2010 decemberétől indult, és ott még nagyon a gyerekcipőben járt ez a program, de már akkor is vannak fotók a kertészetünkből, ami ott tényleg bimbózni kezdett éppen akkor, hogy épp ment végig a csapat, és nézték meg, hogy mi az, amiben mi bele is vágtunk. Hát azóta eltelt 6 esztendő, úgyhogy bízom benne, hogy látványos lesz a változás, és egy szombat délelőtti program részként ez is egy üde színfolt lehet, megnézve a kertészetet, megkóstolva a termékeket, megnézve a termékeinket, tehát ez a szombat délelőttnek egy része lesz majd. De hát még a pénteki nap részeként a közös testületi ülést követően egy kis kulturális blokk következik majd 4 órától, aztán 5 órától a református templomunkban a Steve Taylor, egy magyar származású, főként Stockholmban, Svédországban élő pánsít művész ad nyilvános koncertet, tehát erre mindenkit várunk településről, térségből, térségen túlról, 5 órától a református templomunkban pénteken. Majd ezt követi egy ilyen kötetlenebb vacsora, amiben talán még annyi különlegesség van, hogy törekszünk arra, hogy akik a korábbi években részei voltak ezeknek a találkozóknak, korábbi képviselőtestületi tagok, a helyi intézményi dolgozók, a munkatársak közül is nagyon sokan meghívást kapnak erre, hogy tényleg ez a kör, ez amennyire lehet ki legyen nyitva. És ahogy említettem, másnap szombaton lesz a biokertészetünk szereplő, egy kicsit elkalandozunk a Boldogkővárajja irányába, ugye tőlünk egy kb. 20 kilométerre, ott egy kis pálinka kóstoló lesz, azt gondolom a Bestilló Pálinkaháznak is egy nagyon jó reklám ez, hogy egy nagyon minőségi termékcsalád van tetten érhető itt az Abaúj térségben, országos hírű. Majd ezt követően a Boldogkővárajai vár környékén fogunk egy kicsit kalandozni, és ott zárjuk egy közös ebéddel és zászlóátadással a Szent Andrások találkozóját. Túlnő tehát akkor ez a Szent Andrásiak találkozóján, hogy kihallom ebből a tájékoztatóból, és az nagyon jó, vigyék jó hírünket szerte szét a világban is, határon túl is, aztán meg majd beszéljünk arról, hogy végül is csak valóra vált az a 14 Szent András nevű település összehozására alkalmas találkozó, mert gondolom, hogy ezen munkálkodnak a jövőben is. Mindenképpen cél, hogy egyre szorosabbá szőjük ezeket a szálakat határon belül és kívül egyaránt. Köszönöm szépen a tájékoztatást, amelyet Üveges Gábortól, Ernád Szent András polgármesterétől kaptam. Legyen jó idejük, és legyen tartalmas találkozójuk mindenféle értelemben. Viszont hallásra! Nagyon köszönjük! Viszont hallásra!